vannak-e sárkányok és delfinek nálunk. Mivel az állatkert kerítésénél sétálunk, gondolhatnánk azt is talán, hogy bent, de nem. Kicsit nyomozunk megint, sárkányok és delfinek Pesten és Budán. Az állatkert új bejáratánál áll ez a két csinosan zöldre festett öntött vas sárkány, ott, ahol valaha a Vidám Parkba lehetett bemenni, és nem véletlenül, mert ők nagyon sokáig a elvarázsolt kastélyt őrizték itt, és egyébként van egy harmadik társuk is, akit majd később megkeresünk valahol Budán. De hogy kerültek ide, és hol álltak eredetileg? És a delfinekről még nem is beszéltünk. Ez a három öntött vas sárkány valaha a belvárosi kirakodó, később Roosevelt, majd Széchenyi téren együtt állt egy rakparti raktár bejáratát őrizve. Itt a Lánchíd Pesti hídfőjénél épült ki ugyanis 150 éve a főváros első rakpartja, pontosabban rakodópartja, akkor még magánvállalkozásban a Duna Gőzhajózási Társaság megbízásából. Már erre a pár száz méteres szakaszra is a rakpart későbbi kiépítője Reiter Ferenc készítette el a terveket, aztán a közepén Pest híres klasszicista építésze, a Zitterbach dinasztia középső tagja, az ifjabb Mátyás vezetésével készült el az első korszerű pesti teherkikötő. A kikötő végpontjain emelt zászlós bástyák ma is állnak a pesti Lánchíd fő két oldalán. A berakodást a hídtól lefelé eső, a kirakodást pedig a híd fölötti oldalon végezték. 12 rögzített és forgatható vasdarú segítette a rakodómunkásokat, a kikötőraktárt pedig díszes kerítés övezte, de olyan, ami árvíznél sem akadályozta a víz vonulását. Az északi oldalon tehát három sárkány volt, és a Kisszeli Múzeum blogja szerint ugyan úgy néznek ki, mint a kerékvetők lennének, óriási kerékvetők, de valójában jégtörők voltak, ugyanis a téli-tavaszi nagy áradásoknak a jégtábláit kellett széttörniük, hiszen az akkori raktárnak a talajszintje az jóval a mai szint, a térnek a mai szintje alatt van. Aztán utána a három sárkány átkerült a Városligetbe, különböző helyekre, még lámpa tartóként is szolgáltak, egy lámpavasat illesztettek hozzájuk, és aztán szétváltak, amikor az iparcsarnok mellé kerültek, az iparcsarnok a már szintén lebontott Petőfi csarnok helyén állt valaha. A déli oldal delfinjeiből egyébként állítólag 8 darab volt, amiből 4-et látunk itt, 4-et vagy 2-t, attól függően, hogy számoljuk őket, mert mind a két oldalon két delfin a farkával összecsavarodva áll, öntött vasból, ugyanúgy, ahogy a sárkányok. 1856-ban öntötték egyébként őket Óbudán a Sik féle öntőüzemben. És ez a harmadik, Budán vagyunk, egész pontosan Óbudán, a Kisszeli Múzeum előtt, ahol a harmadik sárkány áll, neki már sajnos a lábai hiányoznak, és vannak azért itt egyéb sérülései is, például itt a farkánál. Valamilyen ismeretlen okból, de a három sárkány az egy időben, talán a 30-as években az ide került Óbudára, a Kisszeli Múzeum elé, egész pontosan akkor még ez nem volt múzeum, hanem csak a Schmidt kastély, és még az 50-es években is készült olyan fotó, ahol a három sárkány együtt volt, majd aztán a 70-es években kettő az átkerült a Vidám Parkba, egészen pontosan ott a elvarázsolt kastély elé, azt őrizték, és szép takaros zöld olajfestékkel mázolták össze őket. Budapesten más sárkányok is vannak egyébként, például a Szabó Ervin könyvtár udvarán rögtön kettő, de a fő sárkányos hely Magyarországon a Szombathely,
ott két helyen is találkozunk sárkányokkal. A legújabb pedig Kazincbarcikán van, ahol miután a vegyi művek kínai tulajdonba került, a főtérre Szőke Gábor Miklós készített fából egy nagyon színes tekergőző sárkányt, kínai sárkányt. Tehát három sárkány és 8 delfin. Az eredeti helyszínén természetesen már senki nem tudja, hogy innen származnak, de a vándorlásuk, ez a több mint 150 éves vándorlás ide-oda, abban azért kicsit benne van az egész város történelme is.